Francisco, nem harcolhatunk a végzetünkkel. Ne beszélj így, kérlek. Csak egy kicsit tovább kell várnunk. Ennyi az egész. Nem fordíthatok hátat Laurának, sem magam, sem Bétó miatt. Minden rendbe jön majd, meglátod. Annyira szeretted. Olyan elveszett voltál, amikor azt hitted, meghalt. Biztos vagyok benne, hogy mikor újra találkoztok, az a hatalmas nagy szerelem újra lángra kap. Az már nagyon régen volt. De számára csak néhány pillanat telt el. Kegyetlen volna, megbocsáthatatlan, ha elhagynád. Ezt nem engedem meg, drágám. Valéria, számomra már eltelt 15 év. Már más vagyok. És téged szeretlek. Szerettél, mert ő nem volt. Nem megváltoztak a dolgok. Valéria, nem. Légy boldog, drágám. És kérlek, tedd őt nagyon boldoggá. Valéria, kérlek, ne tedd ezt. Ez a gyűrű a tiéd. Mi egyesek vagyunk, értsd meg! Nem tehetem, nem láncolhatlak magamhoz. Melletted Laurának van a helye.